5, 4, 3, 2, 1, megyünk. Na rajt, 50 föl. 50 föl, jobb 2 dobál nyílik. Jobb 2 dobál nyílik, abból a jobb 5. Abból a jobb 5. Jobb 5-ből a bal 4 nyílik. Jobb 5-ből a bal 4 nyílik. Bal 4 nyílik, aztán 80. Bal 4 nyílik. Aztán 80. Fék a balon is jobb 6 föl. Fék a balon is jobb 6 föl. És abból a bal 6 hosszú. És ebből a bal 6 hosszú. Így szépen bal 6 hosszú. És a jobb 2-re a jobb 4. Jobb 2-re a jobb 4 jelenleg poros. Vigyázz, poros. Így. Aztán 30. És jobb 1. A lassító után 30-ra jobb 3. 30-ra jobb 3. Jobb 3. Jobb 3-ból a bal 2. Jobb 3-ból a bal 2. Ebből egy jobb 1. Ebből a jobb 1. Aztán 100. És bal 2 tempó. Bal 2 tempó. 80. És sima jobb átvág. Sima jobb átvág. És a sima jobb átvágból a jobb 2. Jobb 2-ből a bal 3, abból a jobb 3, és egy bal 33. Bal 33, a jobb 2 átvág, és még egy jobb 2 átvág, arra pedig egy jobb 3 tempó. Jobb 3 tempóra, bal 3 tempó, és 80-ra bal 34 tempó, és 100-ra sima jobb, 100-ra sima jobb, és aztán megint 100-ra jobb egy tempó, és jobb egy tempóból van egy tempó, és végre jön a lassító. Jön a lassító. Lassító után 50 föl, és jobb 2 dobál nyílik. Hopp, egy gumi, és a jobb 5-ből a bal 4. Hoppá, siettem. 80. És hol vagyunk, bazd meg, eltévedtem. És itt a lassító. Lassító. Jobb, hol vagyok, bazd meg? Lassító után 50-re bal 23. Lassító után 50-re bal 23. 50-re bal 23. És aztán jobb 2 33. Jobb 2 33. És abból a bal 44. Jobb 2 33-ból a bal 44. Itt a bal 44, és abból jobb 44 le. Jobb 44 le. És 20-ra fék és lassító. 20-ra fék és lassító. Jobb 44 le. 20-ra fék és lassító. Itt a lassító. És abból egy bal 33 le. Bal 33 le. És a bekötőnél fék. Bal 33 le. Bekötőnél fék és utána a lassító. Bekötőnél fék és lassító. Utána jobb 1 a lassító után rögtön. Jobb 1. És jobb 4 elág. Jobb 4 elág. Jobb 4 elág és utána jobb 1 tempó. Jobb 4 elág, jobb 1 tempó, és utána 50 emel. Jobb 1 tempó, 50 emel.
lassító. Jön a lassító. Lassító után bal 3-ba a parkolóba. És dobál. Bal 3-ba a parkolóba dobál. És aztán jobb 4. És 50-re a jobb 6. 50-re a jobb 6. A jobb 6 és még egyszer a jobb 6. Hopp, egy poszt, kurva anyját. Defekt. Nem baj, elátértünk. Jó van, nyugi. Bazd meg, kurvára lemaradtam ott, bazd meg, nem tudtam lapozni. A picsába.